Háló, azért keresem a telefonom, mert kaptam egy titkos üzenetet még anno olyan másfél héttel ezelőtt, nem tudom, hogy jó számot hívok-e. Igen. És hát ugye nem tudom, hogy mennyire vagy tegeződhetünk, nem? Igen, fiatalok én is. Ja, jó. Igen, én is. Csak ugye nem tudom eldönteni, mert ugye ott volt velem haverom is, hogy ez az üzenet, ez mégis kinek szólt a cukorfalat felszólítással. Ja, hogy dobtam oda egy papírt? Hát, ja, sanszos. Eléggé. Neked is szólt úgy. Ja, hogy ez így több embernek, tehát... Én igazából ott bőrkabátban voltam, meg ilyenek, nem tudom, hogy mennyire rémlik. Mély benyomást gyakoroltam esetleg. Igen. Hát, hogy akkor ez nekem szólt akkor, vagy mert nem tudom, én igazából így nem vagyok az a típus, aki ilyen kósza, kalandozós. Ja, hogy a fiúkhoz vonzazó? Ja, nem az, hanem az a kósza kalandozó típus, tehát én ilyen komolyabb dolgokban gondolkozom, nem tudom, hogy ez... Ja. Hát, vagy rossz helyen keresgélek, akkor nem tudom. Persze ez egy kicsit így megdöbbentő, tehát mármint az maga a tény, hogy ezt így telefonban csak tudod, azért át tudod érezni a helyzetet, nehéz manapság így ismerkedni, meg ilyenek, aztán az embernek egyből így bedúran ez az apakomplexusos dolog, hogy akkor, hogyha éppen valaki olyannal találkozik, akkor ez jó lenne, meg ilyenek, de tehát nem akartalak így letámadni, meg tehát... Bocs, hogy megszakítok, de én bevallom neked is, hogy kicsit olyan meleg vagyok. Hát nekem ez lejött, tehát szerintem ez nem volt kérdéses, de szerintem ez a telefonhívás az úgy magába foglalja azt a tényt, hogy levágtam, hogy mi a szituáció. Szerinted akkor miért hívtalak fel? És bocs, hogy egy olyan kérdés, randiznál velem egyszer? Hát ez volt az üzenetnek is a lényege. Én legalábbis Igen. úgy abszorváltam a dolgokat. Hát nem... De a csajokhoz. Micsoda? De inkább a csajokhoz őzész, ugye? Nem, én nem mondtam ilyet. Nem? Nem, egy szóval se. Hát én benne vagyok az ilyen uncut dolgokba, tehát nem mondanám azt, hogy a nők felé vonzódok. És bocs, egyszer, ha te is akarod, egyszer találkozhatnánk? Hát nem tudom, esetleg így kontaktba felvenni a dolgot, vagy ilyenek, tehát, hogy azért úgy szeretek előtte beszélgetni, mert már sokszor volt ilyen pofára esésemet, gondolom te is azért hát ja, tudom, tehát átérzem, ez eléggé rábaszás, tehát mármint nem ez, hanem ez a dolog így, tehát eléggé nehéz a sors, meg ilyenek. De amúgy annyit megkérdezhetek, ha nem vagyok indiszkrét, hogy melyik évedet taposod, tehát, hogy... 38 éves vagyok. Hú. Hát ez... Idős. Te azt mondod, idős. Hát gondolom azért. Valamennyire megmaradtam a lelki szemeidbe, tehát, hogy gondolom vágod, hogy hány év körüli vagyok, nem tudom, hogy mennyinek néztem ki. Fiatalos a hangod. Nagyon. Tessék? Olyan fiatalos a hangod. Hát örök fiatal vagyok, mondhatni. Idősebb? Vagy egy kicsivel? Minél? A 38-nál vagy fiatalabb? Hát fiatalabb azért egy kicsikét mondhatni. Akkor biztos te nem akarsz olyan idősebb, mint én vagyok.
nem, olyan pessimista a hozzáállásod, tehát nem tudom, tehát most így igazából mindent így tagad, rákontrázol, hogy nem akarok, meg biztos, az nem tudom, egy kicsit olyan fura. De akarod, megadom a képszámot is, hogy mikor születtem, ha kíváncsi vagy rá, és akkor eldől, hogy hány éves vagyok. Hát nem titok. Hát gondoltam, 2014-ből levonok 38-at, akkor szerintem úgy meg lesz, vagy az úgy kamu volt? Úgy mondtam, megadom az életkorom az hogy mikor születtem, jó. Hányban és izékor, ha kell neked, hogy kíváncsi vagy, hogy... Ja, kíváncsi, aha, persze. Itt vagy? Itt vagyok, hallasz? Igen, itt vagyok. Nem, azt hittem, hogy mondod, hogy mikor születtél, vagy azt mondtad. Ja. Most te nem válaszolsz, vagy nem tudom, egy kicsit... De itt vagy. Tessék? Itt vagyok. Na, szóval, hogy akkor mikor születtél? Melyik évben? Egy kicsit... Indiszkrétek ért? Hazudtál. Hát azért az nem jó, hogyha már az elején hazudozással kezdődnek a dolgok. Nem? Na de nem para, hát most még teljesen kötetlen szerintem a beszélgetés, tehát elmondhatod, én is elmondom. Na, most őszinte leszek. Jó. Oké. 1960. Az... Harmadik. És 40 éves vagyok. aha. És ez szerinted számít a korkülönbség? Mert Nem. én így a második X-embe vagyok, tehát hogy ez nem tudom, hogy mennyire para, vagy ilyenek. 1960. 07. 3-án születtem. Aha. És amúgy, hát igazából nekem a kor nem számít, tehát ez káncsi, de hogy, és így hova valósi vagy, tehát nem tudom, Én hogy... Fejvártól olyan lakok, Balatonhoz 5 kilométerre. Ja, igen, mert emlékszem, hogy ott fele szálltál le a vonatról, az úgy megmaradt. Hát mondjuk az nincs valami közel, de mondhatni Te leküzdhető. hol laksz? Én Csopaki vagyok. Csopaki? Kicsit messzebb van azért. Ha nem volna baj, egyszer találkozhatnánk? Hát persze, hát most nem azért mondtam ezt az egészet, tehát gondoltam, hogy dumálunk egy kicsit előtte itt telefonon, mert azért tudod, mondtam, sokszor pofára estem. De most tényleg őszintén voltam a lélekkorommal is, meg az éva. Aha. És úgy akarsz még tudni rólam, hogy nézek ki, vagy Hát, bármi. nem tudom, engem egy kicsit szentimentálisabb típus vagyok, tehát engem jobban érdekel a belső tulajdonság, meg ilyenek, tehát meg hát bevallom, egy kicsit én ilyen fiatalos vagyok, és hát van tapasztalatlan, és hát van egy-két ilyen, hogy is fogalmazzak diszkréten, hogy hát ilyen hóbortom. Én nem tudom. Mire gondolsz? Hát így az ágy terén, tehát hogy nem tudom. Ja. De tudom, egy kicsit vicces a téma, de hogy ez nem tudom, hogy mennyire lehet erről így nyíltan beszélni, mert igazából nekem nem para, mert most telefonon beszélünk, tehát én igazából lehányom, hogy most mi van, meg hogy van, csak hogy így te így bevállalósabb vagy így az ágyba, tehát tudom, hogy ez így hülye kérdés az elején, csak... Igen. Igen?
De az úgy mit akar, tehát, hogy... Úgy olyan passzív vagyok. Passzív. De hogy... De nem. Hát én aktív szoktam lenni, de én szeretem, hogyha van egy kis rotáció a dologba, tehát mondjuk így felosztani, hogy A7, B7, tehát egy kis változatosság. Nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, vagy ez neked új esetleg, vagy már mondjuk 44 évesen már lehet, nem? Én szeretek mindent csinálni vágyba. De az ilyen fétiseid is vannak, tehát hogy nem tudom, hogy ez ilyen kikötözős, meg ilyen pofozgatós, az nem. Meg ilyen beöltözős szerepjáték. Olyat még nem csináltam, de kipróbálnám. Igen? Aha. Ó, ez izginak hangzik. és így meg van egy kritikus pont, tehát, hogy azért én is eléggé hedonista életvitelt éltem, és már sok mindent láttam korom ellenére, és hogy de nekem van egy fontos kritériumom, tehát, hogy jó, sokan mondják, hogy nem a méret a lényeg, de hát azért pici meg játékos is eléggé elavul, de úgy mégis úgy mire szabad számítani, tehát jó, most tudom, hogy nagyon a szexre hegyeztem ki a dolgot, de hát az a kapocs. 17 és 5 a farod élet, ha arra vagy kíváncsi. Igen, hát az érdekelt volna. Bocs, de arra értettem dolgot. 17 és 5. És egy kicsit vastag, meg szép. Formás. Fú. Hát ez... Neked mekkora van egy... Ja, téged is érdekel? Hát mondhatni, hogy hasonló méretekkel rendelkezünk, tehát nekem egy kicsit nagyobb, tehát ugye az életkorommal megegyező, tehát nekem ilyen 26-os. Itt vagy? Itt vagyok, hallasz? Csak nagyon halkan van. Ja, nem tudom, mi van a telefonommal, mert eléggé rossz, tehát gondolkoztam rajta, hogy lecserélem. De annyira nem szokott jól működni. Most csodálkozom is amúgy, hogy van hálózati töltés rajta, már SIM-kártya szokott cseszegetni. De akkor hallasz azért, nem? Igen, hallak. És neked így mi a véleményed erről a méretről? Tehát, hogy ez úgy befogadó... Aha. Mondd még egyszer, mert akkor annyit hallottam. 20-as és 6-os. Szép nagyon. Szép nagyon. Örülök neki, hogyha így gondolod. Szép nagyon. nem kis hal. És amúgy így endoszkóp az számodra így mond valamit így slangbe? Mondd még egyszer. Endoszkópozni. Hát igen? Ez vágod mi, nem? Mondja még egyszer. Endoszkóp. Hogy endoszkópozni szoktál, tehát ez a... Tudod, ez az ilyen beöntéses történet. Igen. Hogy ez távol áll tőled? Nem próbáltam, de kipróbálnám. És még egy kérdés, aztán tényleg leállok ezekkel a szexuális dolgokkal, mert azért tudom, hogy nem ez a lényeg. Kicsit tudod, nekem ilyen vérfaszom van, aztán így ha dumálok róla, akkor így ilyen jó érzés, tudod, hogy nem tudom. Igen. Vagy te nem gondolod így? De az álláspontod nem hasonló? Most kicsit halkan. Mondom, az álláspontod nem hasonló? Tehát, hogy te nem gondolod így, hogy így mikor beszél az ember ilyenektől, az egy kicsit olyan izgató, mert ilyen ismeretlennel beszél, és akkor telefonon meg ilyenek. Csak egy kicsit. Ja, hát azért élőben biztos más lehet a dolog. És... De olyan kellemes a hangod. Ja, hát köszönöm, pedig bulizni voltam, tehát eléggé meglepő. Siófákon voltam, kicsit
bulizgattam, kieresztettem a fáradt gőzt. De amúgy még valami, tehát ugye mondtam az elején, hogy komoly dologban gondolkozom, és én egy kicsit így a partnerek terén vagyok elakadva, hogy esetleg lehet, megkérdezhetem, hogy te így hány partnerrel voltál már, mert azt mondtad, hogy az életkorod miatt, hogy tapasztalt vagy, tehát, hogy így mire számít csak pontosan? Kevéssé voltam. 10 alatt? 3-4, de az 1-2 volt, ami olyan komolyan. De Aha. Ja, értem. Hát figyelj, örülök, hogy beszélhettünk, meg így megnyílhattunk egy picit egymásnak. Mondjuk egy kicsit szerintem vad volt ez az ismerkedési módszer, amit választottál, ez a vonaton odadobom a cetlit. Először nem is tudtam mire vélni. Tehát... Odadobtam a levelet. Tessék? Odadobtam a levelet. Ja. De amúgy nem volt így, tehát, hogy így mi keltette fel az érdeklődésedet irántam, azt esetleg megkérdezhetem, hogy... Úgyhogy megláttalak, hogy nagyon egyszer megláttalak, és nagyon bejöttél volna akkor. Hogy az arcon is, meg a helyes voltál, helyes vagy. Köszi. hogy megláttalak, és mindjárt azt mondatom, hogy megtetszettél. De így valami el is indult benned, tehát úgymond. Igen, egy kicsi. De azért nem kellett gatyót cserélni, ugye? Kimondtam őszintén. Ja, hát nem para. De akkor nem kellett gatyót cserélni, meg ilyenek. Tessék? Nem kellett gatyót cserélned, meg ilyen huncutságok, tehát azért... Ja. Hát olyan stílusú. Kicsoda? Én? Aki mellettéd ült. Hát igen, tehát ő az exem igazából, de hát igen, tehát... Élettársad vagy? Ja, nem, hát nagyon fiatal vagyok, tehát nem, de hogy hát ő az exem. Tehát... Tehát... olyan stílusú? Igen. Tehát ő is az. Nem tudom, amúgy nem tudom, hogy mennyire vagy így benne, hogy ilyen, az a 3-as fogat se hangzik amúgy rosszul, tehát ja. ez az anávonat, hát az... Egyszer én is kipróbálnám. Igen, tehát nem tudom, hogy ez olyan mesébe illő lenne, hogy igazából egy vonaton dobtad oda a cetlit, és akkor pont vonatoznánk egyet, az olyan kis cuki volt. Ez olyan 3-4-szer alkalommal. Valamikor bejött, valamikor nem. Igen? Mármint kicsoda? Szóval, hogy ez a levédobálás, vagy hogy oda dobtam a sráchoz a levelet, hogy ismerkedett meg egy randit. Hát értem végül is, nem jól hangzik. Nem tudom, hogy te mennyire vagy így análvonat terén így nem, hogy érdekel esetleg egy ilyen 3-as fogat is. Mert én igazából úgy vagyok vele, hogy ebbe is belemennék meg. Hát az exem is azért egy elég nagy csődör, tehát annó még összejártunk, most összevesztünk egy kicsit ezen a levelemmel, nem tudtuk eldönteni, hogy ki kapta meg ilyenek. Aztán azért egy picikét volt ebből veszekedés, hogy most akkor aki kapja marha. De hát, ja, tudod, hogy milyen ez. Hogyha egyszer kapunk egy ilyen levelet, azért megy érte a harc. De neked ez így, tehát ez pozitív érzéssel tölt el, hogy hallasz? Igen, itt vagyok. Ja, csak olyan szótlan vagy. Ja, csak hallgattam, mit mondasz. Ja. Abban is benne lennék. Ha akartál. Nem tudom, ez olyan izginek hangzik. Szeretnék veled. Ja, hogy én így jobban bejövök, vagy? Nem, csak... Nem. Hát kösz, basszus.
Ez jó esett. Vagy? Itt vagyok. Hallasz? Hallak. Na, szóval azért basszus, ez rosszul esett. Azért azt hittem, hogy első látásra szerelem. Nem tudom, hogy jött, de... Hát jó, csak már... Hát jó, de hogy azt mondtad, hogy a haverom szebb nálam, hát kösz. Nem mondtam, hogy... Járok edzésre is, testemet kordában tartom, aztán basszus haverom meg ilyen nyápic kis punci. Az helyesebb, mint te. Haverom? Hát azt mondtad, nem? Nem, rád mondtam, hogy helyes. Ja, jól van akkor jó. Azt hittem, hogy egy kicsit olyan hülyén jött volna rá az egész, de akkor így azt mondom, hogy okés. Jaj. Hát nem tudom, hogy legyen ez a dolog, mert szerintem nem ígérek semmit, mert nehezen teszem az exemen túl magam, tehát hogy én nehezen teszem túl magam az exemen, tehát hogy még, hát bevallom őszintén, még ugye Siófokon vele buliztam, és hát ott azért még tudom ezt most így hülyeség kitálalni, de hát én ilyen kis érzékeny, hős, szerelmes típus vagyok, és hát ott azért voltak még csókok a diszkóban. Jó, a barátoddal? Hát exem igazából, nem tudom, mert én is megcsaltam, ő ragaszkodik hozzám, igazából én is nehezen engedem el, tehát nehéz szitu ez. Tudod, hát biztos, hogy tudod, milyen érzés. Csak egyszer találkoznánk, az csak egy Randi? Ja, itt vagyok, csak sóhajtoztam közben. Hogy mondtad, nem szépted túl magad a igen. Hát nem tudom. Tessék? Hogy volt egy csók. Igen. Hát nem tudom, ez mit szólnám, Isti cica, tehát ő is ugye a passzív fél. Aztán... Hát inkább azt mondom, hogy egy-két nap gondolkodási időt szeretnék, hogy ezt lerendezzem magamba, mert jó, csaltam már meg, de nem vagyok ez a csalfa típus, tehát tudod milyen ez. Igen. Egyik fasról a másikra szállni, azért megbélyegeznek. Azért nem vagyok egy péló huszár, tehát akármilyen jó is volna. De nem azt mondtam, hogy megcsalt, hogy csak egy hát jó, de hát ez már tudod milyen, hogyha randizgatsz valaki mással, az már azért... Nem, semmi, úgy más. Ja, tehát akkor nem nyomulsz rám? Megismerkednénk esetleg, aztán beszélgetnénk utána, esetleg több is lehetne. Hát, nem tudom. Mondjuk eléggé viszket a vége, tehát... Most nem tudom, most összevesztünk. Hát, nem tudom, mondjuk egy mély torok partiba be. Tehát, hogyha iszok, akkor azért elszabadul ám a pokol. Akkor van ám a teresztel a hajam, meg ilyenek. De... Tessék? Mondd még egyszer, nem hallottam. Mondom, hogyha elszabadul a pokol, akkor van ám ott teresztel a hajam, meg ilyenek. Tehát akkor azért beveszek ám répákat a számba. Meg azért szeretem a bohócomat, hogyha rápolírozhatom idegen fiúkák arcára. Azért nagyon oda vagyok. Belennek én is. Ez huncut vagy, kis csibész. Ezt már szeretem, ez dofi. Figyelj, szerintem az nem nagy kérés, hogyha azt mondom, hogy adj egy-két napot nekem, mert igazából vaciláltam ezzel a telefonhívással is.
és hogy akkor utána vagy csörizlek, aztán akkor nem tudom, tehát hogyha felcsörizlek, akkor oké a randi, hogyha nem, akkor meg így döntöttem, nem tudom, hogy ez számodra jó-e így. Hogyha... Ha nem csörgesz, akkor nem, ha megcsörgetlek, akkor van randi, hogyha ha nem csörgetlek meg, akkor nincs tali. Jó. Jó? Akkor kibékültél barátod, de is együtt vagytok. Igen, hogyha nem hívlak, akkor így van. De akkor jó, akkor majd dumcsizunk, vagy hát nem tudom, még kiderül, 1-2 nap haladékot szeretnék kérni, jó? Jó, megértettem. Köszi szépen, öröm volt veled beszélni. Nagyon cukorfalat voltál. Na, de te miért nem bókolsz nekem? Nem vagy ez a Don Juan? Mondj még egyszer. Nekem, miért nem bókolsz nekem? Nem vagy ez a Don Juan? Ja. Jó. Hát, jól van akkor. Nem kapok semmi becenevet, akkor... Ha nem kapok semmi becenevet... Én Imre vagyok, de... Nem, hogy nekem valami becenevet. Hát én is mondtam neked, hogy cukorfalat. Ja. Édeske. Ja, hát azért ez kevés. Kevés. Nem jó? Még egyet megpróbálhatnál. Nem jó az? Valami jobbat. Találékonyabbat. Várja. Most nem jutott haza semmit. Ja, én is zavarba vagyok, mert éppen most azon fantáziáltam, hogy a füledbe verem a farkamat. Most nem hallak. Nem, éppen, én is zavarba vagyok, mert azon fantáziáltam, hogy a füledbe verem a farkamat. Na jól van, figyelj, nekem most mennem kell, aztán akkor maradjunk abba, amit megbeszéltem, jó? Jó. Na, puszikállak, szia! Szia. Puszi! Nem kell így a csókod, másnak szórd a bókod, csak tudnod kell a dolgod.